Lesújtott a hír, hogy a szlovák kormány ki akar sajátítani több száz hektár termőföldet az Újvártól nem messze fekvő Nagysurány környékén élő emberektől. Mégpedig azért, hogy felhúzzanak egy kínai akkumulátorgyárat, ami évente 2000 tonna kémiai oldószert fog felhasználni az akkumulátorok gyártásához. Aki azt gondolta, hogy olyan nem történhet meg, hogy ez az autokrata kormány erőszakkal elvegye az emberektől a saját tulajdonukat, és odaadja egy külföldi, kínai cégnek, hát az bizony nagyot tévedett. Ahelyett, hogy a helyi lakosok igényeit és érdekeit tartaná szem előtt, fontosabbnak tartja a külföldi, kínai megacégek nyereségét és hasznát. Nem vagyok a beruházások és a befektetések ellen, de a nagysurányi térségben 2,5%-os a munkanélküliség, tehát nyilvánvaló, hogy ebben a gyárban, ha elkezdődik a termelés, nem az itteni embereknek fog megélhetést biztosítani, hanem a külföldről érkező távol-keleti munkásoknak. Ahogy azt már Magyarország példájából is láthattuk, az akkumulátorgyárak egyáltalán nem hozták meg a hozzájuk fűzött gazdasági fellendülést. Ez nálunk Szlovákiában sem lesz másképp. Ezért felszólítom a szlovák kormányt, hogy ne a külföldi kínai cégek érdekeit támogassa, hanem védje meg a Szlovákiában élő emberek tulajdonát, egészségét és Közép-Európa legnagyobb ivóvízkészletét. Nem akarjuk, hogy mérgező kínai akkumulátorgyárokat telepítsenek a Szlovákiában élő emberek egészségének kárára. Ha egyetértesz, és te is szeretnél tenni valamit a gyár ellen, a hozzászólások közé raktam egy petíció linkjét. Írd alá te is, vagy oszd meg ezt a videót.